És azonnal folytatjuk is a startot. Colin Bell néhány napja igen komoly kritikákat fogalmazott meg Magyarországgal kapcsolatban. Sokakat ez meg is lepett, mert úgy tűnt, hogy a Good Friend időszak után a Colin Bell féle időszak egy sokkal konszolidáltabb időszak. Hát most úgy tűnik, hogy talán mégsem önt. Mennyire lepte meg például ez a nyilatkozat? Nagy tévedés volt. Tévedésben vagyunk? Nem ön, a kormány, amikor ilyen hiú ábránként megfogalmazta, hogy hát na jó, jön az új nagykövet, a Colin Bell, és ráadásul Good Friendet meg úgymond hazahívták, tehát itt most egy új szakasz kezdődik. Új szakasz akkor kezdődne, a magyar kormány magatartása változna, de erre olyannyira nincs remény, hogy például most a válaszban, a reagálásban elhangzott az is, hogy hát semmi újat nem mondott Colin Bell, hát az a baj. Újat akkor mondott volna, azt mondja, hogy igen, hát javulás van a korrupció tekintetében, javulás van mondjuk a hatalom koncentráció ügyében, a fékek ellensúlyok rendszerét kezdik helyreállítani, és így tovább. Na, de ilyet nem mondhatott, mert ilyen nem történt. És azért szeretnék valamit így előjáróban leszögezni. Egy diplomáciai misszió vezetője, legyen az nagykövet, vagy egy ideiglenes ügyfivő, mint amilyen André Good Friend volt a nagykövet hiányában, ugye az ő kinevezése, a Colin Bell kinevezése eléggé húzódott. Nos, egy diplomáciai missziónak a vezetője az sohasem a saját kezdeményezésére szólal meg, hanem washingtoni utasításra, ha amerikaiakról van szó, és soha nem a saját véleményét mondja, hanem a kormánya, ez esetben az amerikai kormány hivatalos véleményét. Viszont ezt tette Good Friend is, és ezt tette most Colin Bell. Indulunk ki, amit ön mond, hogy nincsen benne az, hogy az egyik nagykövetnek milyen a vérmérséklete, vagy a másiknak, hanem az hivatalos amerikai álláspontot közvetítik Magyarország felé, akkor igazából logikailag tényleg nem nagyon volt várható, hogy alapvető változás történjen attól, hogy Good Friend helyett Colin Bell van itt. Én abszolút nem vártam ezt a változást, és az is természetes, hogy azért ő nem az érkezése másnapján került szembe a magyar kormánnyal, és nem akkor fogalmazta meg a kritikát. Nyilván ezt Washington pontosan kiszámította, hogy úgy adnak neki egy időt, megismerkedjen a helyzettel, és amikor már érzi, hogy mi az, ami itt történik, mert azért ezt egy nyugaton szocializálódott, demokratikus rendszerbe szocializálódott diplomatának, akkor is, ha karrierdiplomata, akkor is, ha civil, politikai kinevezett, ahogy hívják, azért elég nehéz megérteni itt a magyarországi fejleményeket, folyamatokat. Én azt szoktam csinálni nyugati partnereimmel, kollégáimmal, volt kollégáimmal, barátaimmal, hogy meg szoktam kérdezni tőlük, tudod-e, mi az a centrális erőtér? És ha kiderül, hogy nem tudja, akkor azt mondom, hogy akkor te nem érted a magyarországi fejleményeket, és akkor idézem Orbán Viktornak a 2009 őszi Kötcsei beszédéből azt a bizonyos mondatot. Ez egy nagy kormányzó pártot jelent, amely úgymond felesleges viták nélkül tud dönteni minden fontos kérdésbe. Volt, aki arra azt mondta, hogy László, ez akkor jogilag nem, de gyakorlatilag egy pártrendszer, mondom, nagyon hasonlít arra. Ugye eltelt 10 hónap Colin Bell kinevezése óta, ami nyugalmi időszak volt, most így azáltal, amit ön mondott, hogy mi a szokás a diplomáciában, ez így talán jobban érthető, hogy miért volt ilyen csendesebb időszak ez az elmúlt időszak, de mégis van-e ön szerint valami kiváltó oka annak, hogy pont most mondta el Colin Bell ezt a beszédet? Említette például a menekült kérdést is, ahogyan Magyarország ezt kezeli. Ez lehetett egy gyújtópont, hogy pont ezért most szólal meg, vagy igazából nem volt tényleg aktualitás, egész egyszerűen mostanra ismerte fel, mostanra látta át a magyar viszonyokat? Én azt gondolom, hogy ha nincs a menekült ügy, körülbelül most akkor is megszólalt volna, mégpedig otthoni utasításra. Ugye azért ez egy hosszú sorozat volt, kezdődött 2011, ha jól emlékszem, az évszámra, tavaszán, amikor Hillary Clinton külügyminiszter asszony volt itt, a Tom Lantos intézet megnyitása alkalmából, ő a parlamentben mondott egy beszédet, aminek a nagy részét a demokrácia szerinte és sokak szerint, szerintem is alapvető jellemzője a fékek és ellensúlyok rendszerének a fontossága tette ki. Ez egy üzenet volt. Nem említette Magyarországot, csak arról beszélt, hogy ez milyen fontos. Én Orbán Viktor miniszterelnök úr arcát néztem alatt. Ő mosolygott és még bólogatott is egy kicsit, mint akivel teljesen egyetért, miközben tudtam, hogy egészen másképp gondolkozik erről. Ez volt az első dolog. Mivel nem látszott változás,
annak az évnek az őszén már az akkori amerikai nagykövet, Kunalakis asszony át akart adni egy jegyzéket Orbán Viktornak, emlékezetes, nem fordult még azt hiszem ilyen elő amerikai nagykövettel, hát Magyarországon biztos nem, de talán más országban sem, hogy több mint egy hónapig várakoztatta a miniszterelnök, mire fogadta, átadta a jegyzéket, a jegyzék nem került nyilvánosságra, tehát ez még mindig a finom, diszkrét módszerek egyike volt. Azután jött André Gutfrendnek a például az a emlékeztető, amit ő átadott, amit aztán először letagadtak, aztán Fecnének neveztek. Ez ugye tartalmát tekintve egy emlékeztető, egy aide-memoir, formáját tekintve egy non-paper, tehát ez nem számít dokumentumnak, ezért nincs rajta fejléc, ezért nincs rajta pecsét, ezért nincs rajta aláírás, de ez egy ugyanolyan súlyú dokumentum. Ez azt szolgálja, hogy emlékeztesse a másik oldalt bizonyos dolgokra. Ebben föl volt sorolva az összes amerikai megszólalás, amikor a külügybe jelezték, vagy más minisztériumban, hogy itt bajok vannak Magyarországon a demokráciával, a jogállammal, rendszer szintű a korrupció, ami amerikai üzleti érdekeket is sért, és így tovább. És akkor nagyon komoly kritikákat fogalmazott most meg Colin, mert ez való igaz, de a Népszabadságnak adott interjújában egyébként azt is mondta, amit ön is idézett már, hogy nincs ebben semmi új, de hozzátette, hogy ezek részben már 2010 előtt megfogalmazott kritikák. Tehát nem azt mondta Colinbel, hogy ezek olyan dolgok és olyan problémák, amelyek csak most vannak. Persze nyilván a mértéke, hogy mikor mennyi, az lehet más, de azt mondja, hogy ezek részben már 2010 előtt megfogalmazott kritikák. Hát igen, én azért, hogy emlékeztessek arra, hogy én 94 és 98 között voltam a Hort kormány külügyminisztere, a magyar-amerikai kapcsolatokban semmiféle feszültség probléma nem volt. Azután jött egy kicsit ellentmondásos időszak, 98-2002 között az Orbán kormány, az első Orbán kormány időszaka, amikor azért történt egy súlyos dolog, méghozzá a választások előtt alig fél évvel, 2001 őszén a bizonyos New York-i terrortámadás után volt a magyar parlamentben egy vita. Ez a vita arról szólt, Orbán Viktor miniszterelnök terjesztette elő egy nagyon korrekt szöveg, amiben Magyarország kifejezte együttérzését az amerikai néppel, az áldozatok családjaival, szolidaritásáról biztosította az Egyesült Államokat, és elítélte nagyon keményen a terrorizmust. Ebben a vitában Csurka István, a MIÉP akkori elnöke, azt mondta, hogy mi ez a nagy felhajtás, az Egyesült Államok azt kapta, amit megérdemelt. Most én, mint a szocialisták frakcióvezetője, benyomtam a kétperces gombot, reagáltam rá nagyon keményen, Kunce Gábor, az SZDSZ elnöke, frakcióvezetője ugyanezt tette, és akkor az elnöklő Áder János megkérdezte Orbán Viktort, mint előterjesztőt, hogy kíván-e reagálni a vitában elhangzottakra, és azt mondta, hogy nem kívánok. És abban a pillanatban szembe fölnéztem a diplomáciai páholyból, fölállt az akkori nagykövet asszony, akkor is hölgy volt a nagykövet, Nancy Brinker, fölállt és kiment, és arra gondoltam, hogy megy telefonálni Bush elnöknek, mert hogy egy NATO ország miniszterelnökének nincs reagálása arra, hogy a szövetségi rendszer vezető országára azt mondja egy magyar képviselő, hogy azt kapta, amit megérdemelt ebben a terrortámadással. Ez egy akkora tüske, ez egy 14 éves tüske. Elképzelhetőnek tartja, hogy a Fidesz kormányok és Amerika nem jó viszonya, az ide datálható, igen. És ezt máig nem felejtették el? Igen, határozottan állítom, hiszen utána pár hónappal Orbán Viktor nem kapott időpontot egy amerikai látogatásra, amikor elrepült Bostonba átvenni egy díszdoktori címet, és onnan felhívták a Fehérházat, hogy itt van a szomszédba, pár száz mérföldre, és szívesen átrepülne Bush elnökkel egy rövid találkozóra, az a válasz, hogy nincs az elnöknek ideje. És akkor azt mondták, hogy hát akár egy photo opportunity, tehát egy fénykép, egy kézfogás is megfelelő lenne, azt mondták, hogy arra sincs ideje Bush elnöknek. Ez egy nagyon kemény jelzés volt, és aztán így jött a Medgyessy kormány, és lettem én újra külügyminiszter, és annak az évnek a kora nyarán, tehát pár, még talán két hónapja sem voltam hivatalban, mikor Colin Powell külügyminiszter meghívására elmentem, ő fogadott első látogatáson. Ez is egy jelzés volt, hogy Szijjártó Pétert egy helyettes államtitkár fogadta a bemutatkozó látogatáson, amikor még semmit nem lehetett tudni, hogy ő milyen külügyminiszter lesz. És akkor Colin Powell föltett négy kérdést, kapott rá négy
bővített mondatos választ, ismerve az amerikai ízlést, hogy nem szeretik a hosszú fejtegetést, és attól kezdve nem miniszter úr voltam, hanem László voltam. Nekem ez egy nagyon fontos jelzés volt, hogy mennyire kulcskérdés az, hogy bizonyos kérdésekre a magyar kormány, az új magyar kormány így fogalmazott, ez a Medgyessy kormány volt, hogyan reagál, és a Medgyessy kormány idején se volt semmi feszültség a magyar-amerikai viszonyban. Ön szerint mennyire elfogadhatóak azok a válaszok, amelyek erre a beszédre születtek? Szijjártó Péter, Lázár János is gyakorlatilag kikérték maguknak azokat, amiket Kónin elmondott, és mondták, hogy az Egyesült Államoknak nem tagja Magyarország, és az Egyesült Államok ne üzengesse Magyarországnak, mi az unió tagjai vagyunk, és velük kell bizonyos dolgokat megtárgyalnunk, és nem az Egyesült Államokkal. Ez a nemzetközi diplomáciai szokásban mennyire erős válasz, vagy ez belefér az országok közötti? Ez nem fér bele, ez egy arrogáns válasz. Egy arrogáns válasz, ugyanis az Európai Unióval valóban, na de hát ott is ugyanezek a problémák, amik Colin Bell beszédének az első, ugye ő ott négy problémakört említett. Említette a magyarországi demokrácia és jogállamiság helyzetét, és arról egy nagyon síralmas képet festett. Na de hát ez nem új dolog, ugye erre mondta, hogy ez egy régi dolog, és ezekben a kérdésekben az Európai Unió intézményeivel, nem magával az Unióval, hanem a bizottsággal, de az Európai Parlamenttel is ugyanilyen viták voltak, tehát, és az az állítás, hogy de ezeket lezártuk, hát dehogy zártuk le, tehát hányszor marasztalta el a bizottság, hányszor marasztalta el az Európai Parlament Magyarországot, tehát ezek ott is jelentkeznek, ezek a problémák. De van még egy szempont. Azért van egy euróatlanti szövetségi rendszer, egy közösség, ebbe az Európai Unió és a NATO tagállamai tartoznak, és az Egyesült Államok a NATO vezető ereje, és tulajdonképpen az egész euróatlanti közösségnek azért mégiscsak az első számú országa. Szóval erre azt mondani, hogy semmi köze hozzá, mert ez azt jelentette, hogy mi nem vagyunk az Egyesült Államok része, vagy tagállama, ez igaz, de ezt mondani egy durva dolog. Na hát persze Lázár János is jeleskedett, mert ő meg azt mondta, hogy őt meg irritálja az amerikai nagykövet asszony. Hát ilyet legfőjebb a régi Szovjetunió engedett meg magának, mondjuk a Brezsnyevi időben, vagy még korábban, hogy ilyet mondjon egy amerikai nagyköveti megszólalásra. Hát ilyet nem mondhat egy magyar miniszter, hogy őt irritálja a nagykövet, aki a kormánya véleményét, nem a saját véleményét, kormánya véleményét fogalmazta meg. Ugye akkor a másik, tehát a jogállamiság, demokrácia helyzetén kívül a másik problémakör, ahol bírált az Oroszországhoz való viszony, az erős függés, a Putyin-Orbán barátság, a Paks 2, ennek a titokzatossága, ugye a nem nyilvános, a feltételek nyilvánosságra nem hozása, és így tovább. A harmadik volt a rendszer szintű korrupció, mert szemben a demokráciával, a demokrácia értékrendet sért, de nem sért amerikai érdekeket. De a rendszer szintű korrupció az amerikai üzleti igen, érdekeket sért. Igen, egyébként arról is beszélt, hogy rendre a magyar vállalatok kerülnek előnybe a külföldi vállalatokkal szemben, és nem mindig feltétlenül tisztességes szabályrendszer. És a negyedik volt a menekültügy, ugye ami most a legaktuálisabb, de abban is az egyértelmű volt, hogy az Egyesült Államok az Angela Merkel féle befogadó Európa felfogásában ért egyet, és nem az Orbán Viktor féle kizárásos, kirekesztős Európával. Hát ugye, csak hogy idézzek tőle, nagyon erőset mondott, azt mondta, hogy a nacionalista, intoleráns retorikát szemét, oda kell hajítani, ahová való a szemétdombra. Így van, így van. És azt állítani, hogy az Egyesült Államok abban érdekelt, hogy Európában minél több nem is menekült, mert ők nem használják ezt a kifejezést, ők bevándorlóról beszélnek, pedig ezeknek a nagy része menekült, háború elől, terrorizmus elől menekült, ezeket a Genfi konvenció értelmében be kell fogadni. Igen, de erre a magyar kormánynak, ha most itt ülnek képviselője, rögtön az lenne a válasz, hogy de Amerika miért nem veszi ki a részét a menekült kérdés kezeléséből? Nem mennek oda, de egyébként az Egyesült Államok már tett olyan jelzéseket, hogy ők hajlandók bizonyos pénzügyi áldozatot vállalni, de menekültek, nem jelentek meg Amerika partjainál, azok ide jönnek Európába, mert mi vagyunk a szomszédba. Az, hogy az Egyesült Államok ebbe pénzügyi, úgy emlékszem, volt egy olyan, valami szám is volt, hogy hány ezer szíriait készek befogadni. Valamennyit készek, de azért ez nem volt egy magas szám, egy néhány ezres szám. Néhány volt, ezer volt, így van. Hát Magyarországra, meg akit be kellene fogadni a kvóta rendszer szerint, az meg néhány száz ember, de ugye ott is volt egy
eleve rossz volt Orbán Viktornak az a hozzáállása, hogy a közös megoldásokat eleve ellenezte. Hát ez egy közösség. Hát de hogy, közben hogy legyen? Viszont a világ volt erről beszél. Igen, és na de az is, ugye, hogy a közös megoldást elveti, majd hiányolja a bizottság javaslatait, hogy nem csinál semmit a bizottság. Hát amit csinált, azt elvetette, sőt, ami szintén egy árulkodó jel volt, az önkéntes felajánlást, amit minden ország megtett az Európai Unióban, még Írország is, ő azt mondta, hogy nem fogadunk be önkéntesen se egyet se. Köszönöm szépen, hogy itt volt ma reggel. És köszönöm.